És üdvözlök mindenkit befelé. Ma mégse sikerült elmenni Marcaléba, mert esett az eső. Holnapra viszont már jobb időt ír. Emiatt elkezdenénk. Gyorsan még. Megeszem ezt a szemgolyót. Az komoly cukor. Másik felé később. Akkor, hogy ígértem, Ayaka fejlesztés. Nem, jobb csapatot azért tudok köré építeni. Kamisato Ayaka, present. Mi lesz a Wonderland Station Language Preference? Ezt külön át lehet állítani. Érdekes, amúgy a másik mentésen ugyanúgy elmenti a nyelveket, csak a mi lesz a Wonderlandnél nem. Jó lesz G-nünk, nem fogunk már meghalni. Gyönyörű. Egyébként kezdtem volna előbb is, csak egy felmérés egy kicsit visszatartott. 9-es Ayakát, szóval totál random csapat lesz. Húztuk, visszakerül a kalapba. 13. Mavuika. Rávigyázzunk azért. Mert legközelebb lesz majd neki fejlesztése. 7. Ja, igen, hétfőn. Jó, dupla healer csapat. Csicsi. Jön még, úgyhogy nem lesz gond. Elméletileg. Meg a 13 az de... Ó, basszus. Nem Mavuika, hanem Diana. Mavuika a 10-es. Diana meg 13-as. Jó, azért Résdava ellen Ayaka mellé egy csupa support. Kik maradtak még a kalapban? Wanderer, egy Chevrolet. Meg Ayaka. Jó, még fisűhözők nem lesznek rosszak. Hopp, majdnem. Ide gyere. Ide gyere. Mást egyelőre nem látok. Mindegy, legalább ez megvan. Akkor Expedition megvan. Persze, hogy nem indítottam időt. Jó, megindult. Legkorábban este 6-ig.
星と深淵を目指せ。Jasszmerbe voltunk, mindegy. Ayakát elküldjük ide. Mikor szerzünk meg ott? Kéne egy kis fejlesztés, amíg azt nem tudjuk. Rétes Blizzard ennél nincs jobb. Flat HP 448-al nagyon jó. Mindegy 8 szintig az a flat HP miatt. Dupla recharge-ba, jó. És még van 7000-ünk. És akkor is átgyakjuk le. Itt van még a szemnek a másik fele. Ölés közben meg ne beszéljünk. Bonjin, mi no hodo o wakimae yo. 汚い。ここにて命じる。 Reméljük amúgy a... jól sebzek, nagyon jól sebzek. Cryo erejét adja be először. Nagyon remélem. Hájtsó, nyugodtan vihetsz. Na, mondom. 風の神、我らを導きたまえ。今こそ全ての連鎖を払う時なり。 Na. Jó, most viszti a Cryo-t, nagyon jó. 風よ、私にこっそ失礼。 Legjobb 3 Cryo karakterrel. Engedj oda.
sokat bír azért a pajzsa. 我が名はドアキシン君なり神里流 Mondom, nem mocskos. Nem. Jó, szép volt. Sejtettem, hogy ez legalább ennyire sima lesz. Hello, Alexandra. És végre kaptunk egy Bludgeon Branch-et. Scale-t eltesszük, és az artét bedaráljuk. Azt mondom, az ígértek ellentétben holnap nem lesz majd Genshin stream, de cserébe majd horror stream lesz. Estére hazaérünk, és az eső miatt nem tudtunk elmenni. Szóval mennyi az elegáns. Hát jó, be tudjuk tenni végül is. Na, a normális azért néha aranyat ér. Arra is érdemes. Doctor's orders? Ó, basszus. Jó, hát ha azzal is történik valami. Valamiért forgásnál Sumeruba is akad, de fele annyira semmi Nadlánban. Valamiért Zakaria? What a headache. Mi történt itt? You must be a traveler, this is be Marston, a hospital. Igen, azt már hallottuk jó párszor, hát ha haladunk följebb valamennyire. Mindig ugyanaz. Azt mondják, hogy olvasás nem önmagában a dendroárkon áldása. Ezerszer megvolt, szeretek kell tartanod. Nem lehet, nem lehet. Rád bízom, jó, jó. Csinálja azt, amit mondtam, oké. Kész lesz a fizetés, ezt akartam hallani. Prescription from Gürgen. Én most újnak írta. Meg hogy pihenjen. Ezen a mentésen nem tudom, hogy mi volt meg mi nem. Ha, this is... Itt az orvosságot. Emlékezz, imádkozz halkan a dendroárkonhoz. Frank, spray quietly to the dendroárkon. Yes, I must do that. But there are so many weeds in that field. If I keep doing nothing is going to affect the yield. I just deal with the weeds first and do my silent prayers when I finish. Megoldom én. Nézze!
What are you? What? If we remove all the weeds? Yes, a great idea. Ja, weeds, you've devoured them all. You're too kind. Menj haza, pihenj. Oké, fogok. Meg lesz minden. Azért folytatom még. Eltávolítottam a füveket. Ah, that's great. This way Gergen can finally have some proper rest. He should be able to recover sooner. I can't thank you enough. Please take this as your payment. Csicsi meg hamarosan szintet lép. Hát kéne egy kis elegance. Egyébként remélem lesz valami fejlemény a következő hónapban. Néztem a helyi benzinkút, a Shell. 2 pozícióra is keres állást. Tankoló, ablakmosó, meg ilyenek. Így egybe egy állásban, meg kasszást is keresnek, úgyhogy mindkettőre jelentkeztem, hát ha majd megint az lesz mindennek a veszőparipája, hogy hát már megint is sem tapasztalhatom, úgyhogy menjél anyádba. Lassítsad le anyádat a kasszánál! Kikis becsek! 我らを導きたまえ。 Gyere csak ide! Azért őszintén, hogyha megint elutasítanak, mint ahogy és a remem telefonon, és összes ilyen nyomorultak elmondom telefonba is, hogy befejezem, miután befejeztem. Ugye remélem minden egyes pályakezdővel eljátsszák ezt. De ha rajtatok múlik, akkor örökké munkanélküli maradok. Remélem örültek ennek. Jó, szintes más nem fog lépni. Jó, legalább 2-t, vagy inkább 3-at, hogy legyen.
Gyere ide! Csakarodj! Ott is! Most váltottam! Azt akartam nyomni, de nem baj. Jó, erre jönne még egy. Moránk persze nincs. Artefaktből valamit. Nem csak fejlesztőből van valami rendes, de... Crit damage-es máshol nincs, és de ha nem... Ja, Geo damage-et hozott, és még ráadásul rossz is. Hello, Rafi. Nem kell, meg vagyok. Egyelőre. Random csapatnak farmolgatok. Jó, mara marad hátra. Szomorúbb a sztoris quest meg nincs. Gréz. Ugrálós. Nem kalapácsos. Harbor Breaker. Jó, talán sejem az még jól jön. Ezeket csak simán fölkapjuk és mehetnek. Na. Mikor futottak el ezek be a képbe? Na, ezért repülsz egyet? Na, még egyszer. Ügy! Jó, az már régen megvolt. Többi meg nem a semmi pluszt. Ez meg... Destination. Jó, megvan mind. Most lett Gigi 4-es. Persze, hogy elfelejtem. 7を利用しようとする人もいれば7を怖がる人もいる
でもあなたは違う。 Igen, kíváncsi vagyok, hogy ezeket a partmenti területeket mikor fogják feloldani. Fogadni mernék egyébként, hogy hiába itt vannak látszólag hatalmas területek, amik még mindig nincsenek megnyitva. Basszus, Not Cry meg Fontaine között is egy ekkora rohadt nagy földrész. Meg még itt is mekkora terület. Fogadni mernék, hogy többsége tenger lesz. Hogy csak így miért nem tudtunk mondjuk itt viszonylag nagyobb darab földben, már mondjuk itt van a part, úgyhogy nem sok. Hogy miért nem tudtunk mondjuk itt áthaladni, innen akarok oda menni, miért kell ez a pici kis földnyelv. Szóval végül kitérő a következő frissítésekben, hogy ja, amúgy semmi, csak simán lázáltok őket, hogy zavarjon az átkelésben. De még talán még lesz Fontaine-nek erre folytatása. Mint erre is tisztán látszik a határa végig. Talán még erre megnövekedik. Fontainehez is új terület, csak ez volt. Ez a plusz cucc. Még az se feltétlenül Fontaineben, de azért hozzá tartozik. Elfogadtam, nem kell vinni. És meg valahol erre álltam meg, majd megyek vissza szépen. Harbinger of Dawn helyett is kéne valami jobb. Ha találok. Fine of the Deep-et ajánl. Ez a csapat az jó is lenne, mert mindenki híleli. Külön. Kagutsurupe Ishin, Fine of the Deep-hez ehhez is. Midlander Sword, Midlanderből van egy pár. Van egy 3-as. Jó, valameddig felkraftolom, aztán ilyen kovástól kell kivenni. Mik ezek az óriás lakok megint? Nem erre van a kovács, de arra. Fine of the Deep. Régen megvannak. Köszönjük. Legalább legyen meg ez is. Finale. Legyen meg amennyire csak lehet. Ready. A futószalagon lehet ezeket gyártani, és mégis lelakkolja. This long sword is as silent as the mysterious ocean depths. It is even more ancient than its stylings might imply.
valami minimális szintre felfejlesztem. Pénzünk nem lesz rá, inkább a normál átakra tenném. Egyelőre. Már persze nem adott 2 olyat, ami kéne. Hanem csak egyet. Jó, van ilyen bőven. Mert egy 37-esig csak, hogy jól nézzen ki. Hogy? Dobjál mehet a morába.星と深淵を目指せ。無事今日の依頼を達成しましたね。ありがとうございます。$120 000 ez majd. Lesz még utánpótlás bőven. Amúgy is majd valamikor. Ha máshonnan nem, majd questből, meg... Ja, tényleg van event is. Ez majd később. Érdekes, megvan jó, de nem felkiáltója ezt ki, hogy már megvan. Akkor itt persze meg megígé hagyták. Ezt is vagy valamikor befejezem a questeket ott, aztán előtte. Még egy elegánszer, meg egy kevés moráért. Jó, legfeljebb morálba egy 20-ast, ez meg... Nem, elegánszből egy 20-as, morálból meg egy triplát. Pont átment. 雪を舞え。風よ、私に応えるのだ。私は甘く見ないで。神里流消滅。Ez mindig pont eltűnik. Jó, az első 2 orb jöhet, aztán már nem akar futkosni, kivéve most.
pillanat miatt még befejezni a mozdulatot, azért már elvárzott. Odaérek. Tepecs! Megint panaszkodik, hogy YouTube-ra nem érkezik elég videó. Megint mi változott a hálózatban, azt nem tudom. Lényeg, hogy szar a rendszer. Mehetünk Inozumába. Inkább. Jó, ide már nem fog dobni olyan napusikat, de nem baj, majd átmegyek, hogy lejön abból is. Valahogy kiszerem onnan. Így, egybe a kettőt. Picit levitt. Ez is, ha nem vízre szállt volna le a tüzével. Meg leszel. Gyógyítsd! Megkínálom! Vele? Pont még kiragadtam! Nem. Ez nem repül, pedig repül. Most már befejezzük a questet és lesz. Nobus még lecsapkodom. Akik csak akkor jönnek, hogyha eltűnik a kör, na mindegy. Azt elfelejtettem. Jó, akkor oda-vissza, ha már odáig elmentünk.
Igen, arra mentünk végig. Ott támadott meg az ügynök. Arra vittem valahol a csomagot. És akkor mehetünk is vissza. És mutat ennyire az eventet, gondoltam. Melyik volt az? Ezt meg még mindig nem csináltam meg. The eternal dream ever lush. Finally you have arrived at the unchanging eternal oasis, and thus is a great weight lifted up Jeth's shoulders. Na, odáig már csak elfutunk. Úgy néz ki, idehoztam a csomagot, ez már nem megy sehova. Mindegy, most nem érünk rá, múltkor is. Múltkor se fér bele az időbe, úgyhogy... Oda aztán már a többi. Nem mennék oda, ha nem lenne pénzetek. Ó, hogy oda essél bele, te mocsak. És persze, hogy túlélik. Várj meg, amíg lemegyek. Mondom, várj meg, amíg lemegyek. Nem érted? Várj meg. Hát nem várja meg. Most már nem támad meg semmi, ugye? Ugye? Minden egyes morálra szükségünk van. Végre megérkeztünk. Várj, előbb kifosztunk. Azokat már elolvastam ezerszer. Jó, megértünk. We're back and intact, Marciák Bábel. Remélem már tudsz mindenre, hogy ne kelljen elmagyarázni. We have discovered the secrets of the eternal oasis and opened the path there for the tribe. I thank you for this opportunity to help me fulfill my parents' dreams. Even if they didn't receive the blessings of the Tanit. Please, child, there's no need. I've always had your hopes close to my heart. To be able to fulfill the desires of the young is my duty as matriarch. Thank you. És még valami. Well done, Jet. Now, that is the matter of Azarik. Your judgment was accurate. He's undoubtedly a traitor. Wait, so you already knew that Azarik would betray you?
No, I only suspected him at first and spent most of the journey watching him. I just didn't expect him to reveal his true intent so soon. Matiak Babel warned me, but I chose to believe him at the time. Here, proof of his collusion with the Fatui. Jet gives his letter to Babel. Again. Please don't be sad, Matiak Babel. Yes, I long suspected his disloyalty. It is just a shame that I didn't get the chance to end him personally. And I had such high hopes for him too. Csak sajnálom, hogy nem én nyírtam ki. But now with the tribe facing increasingly treacherous circumstances, and the loss of two individuals I invested much time and effort in, I must count on you, Jet, to have me in matters both great and small going forward. Akkor ránk marad az, hogy üssük a Fatuit. Számítok rá, Jet, hogy segíts nekem kis és nagy dolgokban a jövőben. So, what you're saying is that Jet got a promotion? Yay! Congratulations, Jet! Promotion? That's not a word you hear in the desert very often. We desert dwellers aren't so hierarchical. In the end, they who govern more affairs will be the ones to bear greater authority. Tényleg így furcsa hallani, de egy nagyvárosokban, ha azt nézzük, mégis a hierarchikusabbak, mint mondjuk törzsekben. Ha így nézzük, meg főleg amit Kínában csinálnak, ez a social credit score. Jet, the future of the Tenit now rests on your shoulders. Don't let the tribe down. Tribe, so you're saying I'm truly one of the Tenit now? Do not be deceived, child. I always see you as one of us. Whatever happened before, you are a daughter of the Tenit, and the truth of our consanguinity will always run in your veins. Jó, ma is tanuljunk valamit. Consanguinity. Consanguinity. Vérrokonság. Consanguinity. Hogy mondod? Consanguinity. Az. És a vérrokonságunk igaza mindig is az erejétben fog folyni. Thank you. Paimon feels like we've forgotten to mention some suspicious things we saw. Last notice, do you remember seeing anything suspicious? Zahajozott táborok a kanyonban. Az áruló leveléről. Szóval mondjuk gyorsabban, az áruló leveléről. In Azarik and Adarfis correspondence, it was mentioned... Ja, Lilupár beszél. In Azarik and Adarfis correspondence, it was mentioned that the reason they turned traitor was because he showed favoritism toward Jet, who is a traitor's daughter in their eyes, and wanted her to serve as inheritor to your duties. Ja, szóval amiatt, mert egy áruló lányában bízott meg, ezért megbíztak az árulókban. Ja, van értelme. Aside from that, you also seem to be actively culling those who work with those you call the Northerners. Yet you once relied on these very same traitors to strike deals with said Northerners. Ja, mégis... Ezek
Ezeket az állalókat kérted meg, hogy egyezkedjenek az északiakkal. Now the jargon of your people eludes my understanding. But I'm curious as to what the words you just spoke meant. Esteemed Lilupar, allow me to offer my deepest apologies for all the inconveniences and misunderstandings you must have experienced. But the survival and prosperity of the Tenit can only be sustained through multilateral trade that includes those who hail from the north. Ja, csak kereskedelem útján tudunk fennmaradni. Többek között azokkal is, akik északról jönnek. Preoccupied as I was by a multitude of matters surrounding the tribe, I was unable to foresee the treachery these northerners harbored. Later I would discover that the dangers they represented far outweighed the benefits they offered. But by then I could only take to removing the traitors within our tribe that had turned to them first. Ja, később jöttem rá, hogy veszélyesebbek, mint amennyire segítenek minket. De legalább el tudtam őket távolítani a törzsből. Vagy távolítatni. This is also why I needed Jet. Her ability to swiftly and efficiently cleanse the tribe of traitors is unmatched. Additionally, I deeply appreciate her loyalty and capability. Nagyra értékelem a lojalitását és a képességeit. You never spoke of this, because I know from the start that you will return unharmed. Of all who inherit our legacy, you are the one I trust the most, Jet. Your fearlessness, your fierceness, your cunning along with the gentleness and sincerity with which you treat your tribe and friends, they have not gone unnoticed. Hogy viselkedsz a törzseddel és a barátaiddal, nem fog említés nélkül maradni. If my daughter had not been stolen from me by the Sands, I like to think that she might have returned out to be like you, flinching in the face of all peril, one whom even the desert could not smother. Szembenézni a veszéllyel, itt a sivatag se rettent vissza. So I believed in you and prayed for you in silence. I'm sorry for doubting you, Matriarch Babel. No, the fault is mine for incurring your doubt and mistrust. It is I who should ask for forgiveness instead. My apologies as well, my master. It seems that my paranoia got the best of me. Well, it is good that we all managed to clear the air between us. You are our honored guest, Eros Lotus, and the Tanit will always welcome you. Én írok egy hosszabbítást. Közben még. Esteemed Master of the Genie, whatever you may desire, I will do my utmost to fulfill if you would only ask. Bármit. Kezdjük morát is? Jó, úgyis el fogom felejteni, hogy ez a mentésen mit nyomtam, úgyhogy a főmentésen kérek majd morát. A főmentésen mindig az elsőt választom, itt meg a másodikat. Aztán majd lesz egy harmadik is. Valamikor. Mikor előről kezdem, amikor lesz végre annyi pénzem valahára valamikor, ha felvesznek valahova,
hogy legjobb minőségben 4K monitoron játszhassam. Ja, szeretnék valami emlékeztetőt, emléktárgyat. What? We're not going for Mara? Türelmesek vagyunk. Nem kell a Mara. Majd kifarmoljuk. Your friendship with the Tanit is indeed worthy of memorialization. Please accept our meager gift. I hope you shall keep it close to you, never to be discarded. Alright, don't let us keep you much longer. Again, I thank you for your help, oh Master of the Genie. May it not be long before you visit us again. Ha már velünk marad végig. After all, we will need your guidance. And Dilupar also, mi a franc ez? Na, ne takard már le ezt a pillanatot. The Torch of Briakis completed. Artifactet kaptunk. Annyira utálom. És most hol a tökönben van? Hagyjad meg annak a szisztemszeres. Nem érdekel. Nem utogasd. Azt mutasd meg, amit kaptam. Takarodj. Jó, kaptunk valamit emlékbe, azt sem tudom megnézni, hogy mi az. Gyönyörű. Ez volt az jól. Amethyst Crown. Level of Paradise Lost. Ja, ezt ki tudjuk formolni majd. Ajándékba képes flottatakosat adni. Ne szórakozz velem. Ahogy egyébként, ha már a fejlesztőkhöz szólnék, hogy ha már ilyen elcseszett az artifact rendszer, hogy egy rendes 5 csillagosra is rohadt sokat kell várni, akkor miért nem tudnak a questhez, amit egyszer megcsinálsz és utána nem kapsz egy több ilyet, adhattak volna simán egy 5 csillagosat, ha már nem kértünk morát. De jó, azt talán még elfogadnám, hogy 4 csillagosat ad, mert jó legyen. De hogy még flatatagosat is. Ami nem tud hasznosulni rendesen. Jó, nem a te hibád, nem vagyok annyira megsértve. De hogy a versus azért röven aluli. Jó, legközel mehet oda is. Egyelőre most ide. Bármikor jól jöhet az a normálatak. Apologies, our business has been distracted. Jó, elnézést kért. Was there something you needed? Az árulókról. Jó, elnézést kért a Miholyó nevében is. You speak of other fiend Azarik, yes? Their actions have shamed the Tanitan before a guest, no less. They spent too long in contact with those Northerners and forgot that they were children of the Tanit, bound to the rules of the tribe. Thankfully, I still have Jet. She lived up to my expectations and more. Jetről? Jet, she is a good child. She learns our ways quickly and greased trouble with neither grimace nor complaints. Speaking of her, it's a shame that there was an accident between us and her father years prior, igen. But I'm just glad that Jet has returned to us. Ja, tényleg már az apját árulónak tartották. Nem az történt. But I'm just glad that Jet has returned to us. Though her father... I suppose we can consider this a delayed resolution. She likes you, you know, I can tell. So please, don't disappoint her and ruin the friendship you have, Glumman. Liluparol? Naturally she has her own perspective. That which provoked her rancor was a misunderstanding regarding our actions.
But if we wish to rejuvenate the desert, the lands need to be fertile, that they may offer an easier life for our people. Ja, főleg, hogy a nagy farkószék körül minden kis mini oázis kirohasztottunk, hogy összeszedjük őt, meg még a zörök oázist is. Ups. Be fertile that they may offer an easier life for our people, hence we must rely on Lilupár's favor. Ja, Lilupárra kell hagyatkozni. We have to come to a mutual understanding on this point at least. Meg hogy ne rohasszon ki még több pici oázis, mert már eléggé teljes így is. Látunk. Farewell. I bid you safe travels for your coming adventures. Vagy lehet, hogyha Lilupár teljes lesz, teljesen teljes, akkor jobban tud majd segíteni valószínűleg. Azt a questet most nem fogadnám el. Inkább azokat, amiket már itt vannak alapból. Meg azért van még egy csomó olyan is, amolyan is. Vagy... Mushroom Mystery, tényleg, igen, ez is, meg amaz is. Rita. Jó, szerintem ezeket folytathatjuk itt a sivatagban. Bár Ferdi közel van, úgyhogy mehet ez is. Collect the 5 lost books, az ekonomia, igen. Lehet, hogy mégis elkezdem ezt a questet. Jettel folytatjuk. Jó, nem nyúlom le, van elég. How could I forget? I hope it's not too late. We should at least search around his tent. Jet, what's going on? Are you going somewhere? Paimon Rush Lotus, you came just in time. There's something I gotta do right now. I need to go to Adelphi's place. Adelphi? Isn't he the traitor who made shady deals with the Fatui? Oh, Paimon knows. You wanna go see if there's any valuable stuff he left behind. No, I'm not interested in his stuff at all. Paimon megint csak a morálra gondol. Milyen bizonyítékok kerülnek elő, meg még kiket fűztek be ebbe az árulásba. The tribe has its own rules on dealing with the belongings of traitors like Adelphi. If it weren't for the rules, I would no doubt burn everything down the first chance I get. I'm going to his tent because... Nem ott vagyunk alapból? Bam miatt, ugye? Oh no, Bam's still over there at Adelphi's place. Just... Why did you leave Bam with someone like him? I didn't know he was a traitor. Anyway, I need to check on Bam as soon as possible. Where's Lotus? We should go with her. Akkor menjünk azon nyomban.
Yeah, Payment Hobbs Bamban is okay. Rejoice me with, for what was lost is now found. Though Jet made quick work of Adelphi, he had been a traitor to the Tenny tribe. You can't help but wonder how Bamba is doing after being entrusted him. Nézzük meg, hogy van Bamba, miután arra a nyomorultra rá kellett bíznunk. Azért nem vállaltam el a többi questet, mert olyan messzire meg nem akarok menni. Mert meg továbbra sem tudok beszélni. Egyébként közben meg főmentésen a Sino Story questét fejezem be, mert elkezdtem valahol, aztán félúton megakadtam, mert tudjátok, event hátán. Ma Seirával azt hiszem beszéltünk. Meg Sinónak a második sztoria is kell a teljes képhez, a következő Archon Questhez. Mert tényleg azért mondom, hogy azt az Archon Questet már nagyon várom, mert még el tudjam kezdeni. Szerintem még az eventet is meg fogom csinálni, még letalálom előtte. Remélem addig semmilyen spoilerben nem futok bele. Mert az, hogy a következő területhez elve ott van Rerir, Varka is jön Durin, jön Arlecchino, jön Wanderer is basszus, mert láttam a trailerbe, jön Alice, jön Albedo, és hogy Sinónak a story questjét meg kell csinálni, még ők is jönnek, meg Setos is, vagy csak simán megemlítik, hogy ja, amúgy ilyen ehhez hasonló erőt már látunk valahol. Ki tudja, szokott ilyen lenni. Luke is Bamban! Ha kimásolnék. I'm glad that Adelphi didn't get to take Bamban away. Or perhaps you could say that everything here looks exactly the same as before. Hogy a fotói nem érdeklődik egy ilyen mesterséges intelligenciában. Érdekes. Did he really think he'd overturned the matriarch and returned to his tent safe and sound? What a self-absorbed idiot. But thanks to that, nothing bad happened to Bamban. You call this nothing bad? Oh, poor Bamban. Mi baja van neki? Yeah, why is it lying on the ground? Eddig is ott feküdt, nem? Anyway, what happened to Bamban? Everything seemed fine the last time we saw it. After leaving Genshin, Bamban gradually grew weaker. It looked like his paths were malfunctioning, and the sound of his beeps was getting lower. Then it couldn't make any sounds or move at all. It felt as if I was watching his life slowly drain out. At that time, no one in the tribe knew what was going on with Bamban, except Adelphi. Ugye? So I left Bamban in his care. Oh no, is Bamban gonna stay like this forever? Még azt a két könyvet elolvasnám, hátra van benne valami. Vagy mehetünk az akadémiára, hogy láttatok már ilyet? Nézzetek már bele! Már tudtok dolgokat. At the very least, Bamban is still here with us. I'm sure we'll find a way to fix it sooner or later. But there's nothing we can work with. Let me think. I remember Adelphi telling me that whatever's wrong with Bamban is nothing too serious and that it should be fixed within a few days. Meg lehet javítani néhány napon belül, knowing if we perform some kind of investigation,
He would have definitely left records behind, azért mondom. Let's have a look around the area. Nézzétek, és spoilerezzem a sztorit. If it really was nothing too serious, maybe we could even try fixing Ben ourselves. Csak hogy ne kelljen találkozni Faruzánnal, mert az ilyen workesztvekben mindig általában kerülik, hogy találkozunk karakterekkel. De most már gyakrabban veszik be őket, viszonylag. It looks like there's nothing useful here. Majd én olvasok. And language and rhetoric 4. A book mangled from how many times it's been read. Seems like it had quite a rapt audience. You notice at the bottom of the title page as a csempészték, igen, tudom. Hopp. Azt mondja, Ben fekszik a földön, anélkül, hogy bármi hangot is kiadna, erre feltámad. És úgy is marad? Puszin az Essays 26. Ezt még már olvastam. Ja, ez az investigate nem szól semmit ahhoz, hogy amúgy fölkelt. Jó, még mindig fekszik a földön. Feksző. Ben feksző. Hey look, there's something over here. Doesn't look like investigation regards to Paimon. It looks more like a letter. A letter? Let's open it up and see what's written inside. Note regarding an exchange of goods. Ó, ez ott van a határterület mellett. As per usual, our exchange will be carried out at the withered tree behind the mountain, and on the subject of Ben, the special object inquired about previously. The problem does seem to be related to an inability to self-circulate due to a lack of energy. Ahogy eddig megtudtunk, az alapján a probléma onnan ered, hogy nem tudja magát áramoltatni magát energiahiány miatt. Nem megy a vérkeringés, áramkörkeringéses. It just needs to be charged using energy obtained from elemental conversion, and its functions should return. As for a receptacle for that conversion and charging process, there's no need to worry, we can hand something over as part of the deal. A konverzió és a töltési folyamatot érintve nem kell emiatt aggódni. Át tudunk adni egy olyan alkatrészt, ami kell az üzletnek megfelelően. However, we hope you will bring along the special object, Ben. Our researchers are quite interested in it, and it could be used as reference material for our research. Benne is ja, használhatják reference material. Segíthet a kutatásokban. Lényeg a lényeg. Ja, szóval azért cserébe, hogy elhozok és megmutatjuk. Gondolom a fotóinak, nyilván a fotóinak. Az alapján adnának valami alkatrészt. És ki mondta, hogy nem tartják meg. The letter says Ben simply ran out of energy. Now that Paimon thinks about it, Ben opened the gate to the mausoleum of King Drescher for us and activated our clearance. It really helped a lot during our journey. Nagyon besegített az utunk során, és nyilván emiatt le is merült.
And even mechanical creatures like Banban get tired. Maybe it's ran low on energy after doing so much for us. The letter mentioned something called energy transformation capacitors, but I didn't see anything like that in the tent. Hát mert azt adnák valószínűleg oda, hova majd megyünk. Could it be? Vagy elrejtette, vagy soha nem kapta meg, és ez egy olyan találkozó, amire soha nem került sor. Ah, I know what you mean. The transaction hasn't even taken place. Adolf didn't bring Banban to the transaction, so there shouldn't be any energy transformation capacitors here anyway. There's only one question left. Who did he strike the deal with? Valószínűleg nem az akadémiával. Vagy lehet, hogy a misztikus 6. törzsel, vagy 6. háza az akadémián, akik kim vannak, ahogy hívják őket, mondjad már. A szkeptikusok. Jó, 3 lehetőség van az akadémia, ami biztos, hogy nem. Legalábbis valószínű, hogy nem. Vannak a szkeptikusok. Az északi sivatag részben valószínű, hogy nem, a fatui sokkal valószínűbb. Már csak egy kérdés van, hogy kikkel szeretne üzletet kötni. És legalább úgy nem szerették szét Banbant, mert nem úgy gondolkodtak róla, mint egy... Ó, biztos velük van, neki segített, úgyhogy... Ha az ő Jetnek a barátja, akkor szedjék szét gonoszul. Ki akarta volna inkább használni, mert még... segíthetett volna nekik. That was a dumb question for me to ask. There's only one group outside the tribe he'll have dealings like with this with. Szömerőkutatók? Nem, a fatui! Precisely, who else could it be? What should we do now? Menjünk oda mondjuk? What else? There's no negotiating with the fatui. We go to the transaction site and steal the capacitors from them. Woohoo! Let's go steal them! But Banban, we can't carry it with us in its current state, so we can take it to the transaction site. Vagy cipeljük. Ja, szóval az üzletet nem tudnák megkötni, mert cipelnünk kéne. It isn't safe to leave it alone either. I don't want to put it in a risky situation ever again. By whenever Lotus will go raid the fatui. You just wait here with Banban. Ez az, rohadjuk le a fatuit! Yep, this won't be our first time. Nem is a második, nem is a harmadik, nem is a 20. I really wanna go myself, but where's Lotus Spyman? I'm counting on you to help Banban recover. And even though you're just a bunch of fatui, you should still be careful. They're just a bunch of fatui, azt hittem, hogy már annak néz minket. Valamiért nem tudom. Don't worry, just leave it to us. És ha jól tudom, a maszkunk még mindig megvan, mert mégis csak használtuk, még Monsterban. I don't really want to stay here in this traitor stand with Banban though. I take it to my place. Let's meet up in my tent after you retrieve the capacitors. Not regarding an exchange of goods. A letter presumably from the fatui and which appears to contain certain details of a Darfis deal with them. Bizony. Ott van az a szikla, ott a 2-es 3-as, ott a nagy darab, ezután masztikás sokat, nem vagy kikerülebb. Jó, megpróbálok csak a mini térkép alapján tájékozódni. Hát, ha tudok.
Te vagy az itt elől? Várjál, kiütöm őket, várjál még. Mondom, várjál még. Gyere már le! Közben van itt, te volt itt, Genie. Ja, itt fejeztük be a múltkor. Pont nem élek bele. Akkor belőletek kivenem az energiát. Na. Törhetetlen doboza van! Törhetetlen doboza van! Nem tudom beszélni. Menjetek oda! Most sikerült is. Kettőt feltennem ide, persze, hogy itt maradt ez. És ez. Nem ezt a... Karma Palafood Liquid Cargo Rack. Nagyon jó. Ilyenünk még úgyse volt. Persze, hogy felhasználhatom a burstemet. Ezért most megfizetsz. Meg ott is van egy. Gyere már ide, na. Ne felejtsünk el vele nem burstölni. Úgy ez meg megvan. Forogj. Itt most kim van tükör. Employment Code of Conduct Tablet. Jó hosszúra adjon meg. Igen, a alkalmazotti kód, feljegyző kőtábla. We must ensure that the wages are good and the supply and distribution remain smooth such that the workers may feed, clothe and protect themselves and labor freely. Meg kell bizonyosodjuk, hogy a munkásokat etessük, ruháztassuk és meg tudják védeni magukat és dolgozzanak szabadon. We must ensure that all laborers receive basic education and training, that they may understand both technical skills and laws alike. Micsoda barbárság. Technikai. Mindenféle törvényeket ismerjenek, meg a technikát. We must ensure that the positions of legal scholars, soldiers and physicians are filled so as to deal with injuries, disputes, the aftermath of mishaps, and lawsuits arising from corporal punishment. És a törvényeket betartani a corporal, céges büntetésből. We must ensure that construction sites are in
installed with shops, dormitories, infirmaries, taverns and cemeteries, and that they should be guarded well with many soldiers to prevent the laborers from entering or leaving freely. This is to prevent disruption of their work by any external factors. Hogy tényleg, az nem szomorú, mert szomorúság ebben nincs bennem, csak harag. Tényleg rohadtul dühítő mondjuk azt megnézni, hogy mondják, hogy jaj, a rabszolgák, hogy az ókor életben a rabszolgáknak milyen rossz sorsuk volt, meg szarrá dolgoztatták őket, hát nem tudom, volt hol lakniuk először is. El voltak látva étellel, itallal, ruhával, mindennel. Ehhez képest, főleg ami Amerikában van a vadkapitalizmusban, rengeteg a hajléktalan. A szart is kidolgoztatják belőlük, igaz, hogy legnagyobb esetben nem fizikailag, hanem mentálisan. Tudjuk, hogy annak mi a vége. Legtöbb esetben. Vagy öngyilkos lesz valaki, vagy megő, vagy teljesen kihaszolja magát, vagy gyilkolásba kezd, főleg ott Amerikában. Szóval ahhoz képest tényleg rossz, talán ha úgy nézzük, rosszabb, mint a rabszolgaság. Bizonyos szinten, bizonyos embereknek. Vagy hát, hogy konkrétan úgy hívják, hogy adós rabszolgaság, úgyhogy ja. Őrizni kell, hogy annyi katonával, amennyivel csak lehetséges, hogy a dolgozók ne tudják elmenni szabadon. Ja, főleg, hogy 21. században meg az, hogy valaki elmenjen szabadon, vagy költözze, vagy akármi. Megint csak a pénz nem teszi lehetővé, szóval gyakorlatilag ugyanaz, csak nem kell fizetni katonákat, hogy ne tudjon onnan elmenni. Mindenféle külső hatásra ne tudják... Jó, hogy a külső hatások ne tudják megzavarni a munkájukat. Compensation of laborers will be settled via read paper proofs that shall be destroyed by the deadline. Private exchange for silver is to be prohibited and the funds are to be issued without delay. Hard currency may also be used to settle such matters. The uses of such funds will be limited to purchasing goods, paying rent, and the maintenance of tools. They may not be used for any other matter. Mi van, little pár? Meg amúgy, hogy a forrásokat limitálják arra, hogy csak ilyen meg olyan dolgokra lehessen felhasználni. Hát Magyarországon is van erre példa, hogy aki a polgármesternek dolgozott, annak csak olyan ilyen izéket adott, utalványokat adott, amit csak a polgármesternek a kisboltjában lehetett felhasználni. Igen, volt ilyen, van rá bizonyíték. Magyarország. Limitáljuk, hogy csak azokat a termékeket tudják megvenni, csak arra, hogy kifizessék a paying rent. Ja, akkor ők is abban a pénzből, de ja, akkor nem járt nekik alapból. Ők is csak azt albérletet fizettek, úgy albérletet, na úgymond, és az eszközeiknek a karbantartására, másra nem használhatják fel. Még az tényleg a külön bunkóság, hogy az eszközeiket nekik kellett karbantartaniuk. Those who take leave shall have their wages decreased by half. And those who miss work shall be severely punished. Ja, azért annyira mégse volt jó, de amilyen irányba megy Amerika is, az se jobb. Meg hogy egyre inkább elmélyül.
In recent days, the brace masked insurgents appear to be rearing their ugly heads once more. Laborers are to bring ink seals with them to work at all times. Those found bearing an ink seal from the incorrect day shall be regarded as being in cahoots with the rebels. Az, akinek van egy ilyen tintás szílja, ja, hogyha rossz napról van az a bizonylat, akkor árulónak tekintik, vagy lázadónak, az szép. Slavery is to be abolished. His Majesty Parvezravan hereby revokes all unequal slave contracts and the special privileges granted to slave owners throughout the four corners of the earth. Rich or poor, all shall stand on their own strength from this day forth. Meg akarták szüntetni a rabszolgaságot. Ő magassága a parmezán. Megszüntet minden egyenlőtlen rabszolga szerződést, és minden különleges előjogot, amit adtak eddig a rabszolgatulajdonosoknak. To prevent the wicked wrath of the brace mask sympathizers, all associations and assemblies must be reported. If more than 10 assemble unreported, then 1 in 3 people shall be executed. If more than 5 gather unannounced, then 2 of them shall be whipped. És még egy tojás, és nyugodjál el. Szóval dendrós, nekem meg nincsen dendrom. Majd valamikor lesz. Ez lesz az. Pererdő trón. Nem oda! Eltakarodnátok már innen! Hát nem igaz! És totál elfelejtettem, hogy amúgy... Ginnek gyűjtöttem burst-t, mielőtt megzavart a Gin. Úgy. Yes! Hol volt az az izé? Nem erre megtámadni, most rohadjál meg! Ja, mindig jól jön egy kis sejem. Mindig jól jön. Majd úgyis visszajön.
hol volt? Erre, arra. Nem bízok ebben, elmegy a francba, megint. Amit mi menjünk el a francba, ha elfogadom. Hát, ha egy burstből be tudom aktiválni, akkor rohadtó boldog lesz. Oké. Ja, hogy ez így bemászható. És a többi. Meg vagy. Csak be tudom így tenni. Jó az. Azt épp, hogy nem. Ja, hogy így ennyi. És sorrendbe kellett volna, vagy mi a franc? Hát nem igaz, vagy időre? Az nagyon jobb. Jó van. Akkor ez így marad. Ez alapján, hogy melyik van magasabb, mindegy. Kit érdekel, másik irány. Jó, ez a kihívás még legyen meg, ha már itt hagytam. Aztán egyesre többet. Ja, hogy ez alapból ez. A levegőben, na jó, a benden. Mondom, rohadjál meg, te szar! Mikor kocogva lehagyom, de a greplékokat használok, akkor meg hoppá, betalált. Valami artifactet, csak defenses van, ami... Egyelőre egy szintet a krajóba. Kaptunk egy olyat, ami nem volt jó. Geodamage-es. Ez volt az, flat attackkal menjen a francba. Persze, hogy nincsen morám rá. Jó, ilyenkor kiírja. Ott az a pici, ott az a csúcsos pontra rámutat. Jó, gyorsítsuk meg, remélem nem kell majd visszajönni. Még nem repít vissza a quest. Jó, gyönyörű. Na, nézzük az előadást, remélem nem kapnak le innen. Nem is láttam azt a két kardost eddig. Így szinkronban nyomják.
が旅人さんの普段の暮らしですか。またあなたに少し近づけた気がします。 Ja, nincs is pénzük a számunkra, úgyhogy meghagyjuk őket. Ó, és ott van az a puzzle, amit eddig legjobban gyűlölök ezen a területen. Hagyjál meg! Miért kétszer? Miért kétszer, nem csak? Azaz. Köszönöm! Nem is volt olyan nehéz. Mit szarakodtam itt a főmentésen? Ez rohadt könnyű volt. Ezen túl lesz. Igen, ott az észak-keleti részen. Még mindig nem nyugszik. Hát te. Bányászivaló megvan, még nincs. Megint nem ad morát. Miért nem lehet beállítani a BP-be, hogy morát szeretnék, morát és morát? Többit tartsd meg. Többit megoldom. Ha már kiválaszthatom, hogy mit akarok, csak azt nem, hogy mennyiszer. Ez az... Szájlámi! Eltalálnak. Hát gyertek már ide. Ez meg elviszi a jegét. Hőkölj oda. Na. Na! Tedd már azt a tettes pajzsot! Nem mész sehova.
日は運がいいようです。 The Art of Retaining Water. Már voltam ezerszer. Ja, oda mutat. Meg itt körbe karikába. Ha látnám, hogy melyik mutat. Jó, megvan a bányászás. Ja, az eventeket mutatja. Na, melyik ér le előbb? Melyik ér le előbb? Én érek le előbb. Ezt még ki se hallottam. Jó, 3 perc, vissza már nem megyünk. Jó, többnyire mászható. És mennyi szírszart itt hagytam? Ó. Itt is van egy ilyen. Ellopom, remélem nem bánod, de bánja. Arra menjél vissza. Erről mennyi van már ebből? Ez már hanyadik? 5. rohadjon meg! Hát, oda már befér. A reklám után. Ez meg mit akart itt? Nem is láttam, már meghalt. És megint nincsen. Elektron. Távolabbról. Betalál az. Ó, ezt majd valamikor ki tudjuk oldani.
az, hogy párós lesz, úgyhogy legközelebb, ha páró karakter lesz a random csapatban, akkor ez majd meg lesz csinálva. Addig is. Egyelőre ennyi volna már az a mai rövid fejlesztés. Meg egy kis kaland. Még beolvasok valamit. Mr. Grace, thank you, give 3 out of 4. Did the guild really send this letter along with these gifts? Let me see. Another item is in transit and will arrive tomorrow. Thank you, Miss Paya, for your trust in our guild. Oh, how sweet of them. Paiman's blushing now. Of course, good things should be shared with someone special, so Paiman wants you to have this too. It's a little gift from Paiman, just for you. Jó, még ezt akartam megnézni. Nem a Markot akartam, ne basszus. Simán csak restore. Olyan még nincs krokodilfej, jól van akkor. Mondom, hogy én megtalálom magamtól. Vagy nem. Ha ide kell felmászni. Na de a lényeg, ennyi lett volna ez a mai kalandocska. Legközelebb holnap már nem lesz. Holnap nem lesz Genshin Impact, hanem vasárnap, mert holnap most már biztos elmegyünk Marcaliba. Sokkal jobb idős mondott. És 3 rövid horror is szintén lesz holnap este 8-tól. Genshin meg délután, majd vasárnap délután 4-kor. Horror pedig este 8-kor, ma már nem tervezek semmit. Ezt még gyorsan felkapjuk. Thousand Nights Free. Az merre van? Most van még csak a harmadik. Ennyi volt mára, köszönöm szépen mindenkinek, aki itt volt. Ezt akartam volna fejleszteni. Pont van annyi. Picit bele. Eddig is, szevasztok!